Nem érzed jól magad a bőrödben? Bőröd veszített rugalmasságából? 25 éves kor felett a test kollagén termelődése évről évre csökken. Természetes megoldást nyújt erre a UTIMS A1 HIFU mikrofókuszált ultrahangos kezelés. A technológia egyedülálló tulajdonsága az, hogy képes elérni a bőr legmélyebb rétegét. Miért a UTIMS A1 arcfiatalítás? Más HIFU kezelőgépek, olcsó kezelések, vertikális alakú fókuszpontja könnyen okoz égési sérülést az arcon, illetve eredménytelen kezelést. A UTIMS A1 HIFU kezelőgép a gyártás során szigorú minőségi ellenőrzésen megy keresztül, bizonyítottan a legmagasabb minőséget képviseli a HIFU készülékek között. Egyetlen kezelés alkalmával akár 5-8 évvel fiatalosabb megjelenést biztosít. Képes műtét nélkül megemelni a fáradt lógóarcbőrt. Nincsenek műtéti hegek. Az eredmény látványos és tartós. Csupán egyetlen kezeléssel éveket fiatalodik az arcbőr. Vigyázzon a bőrére, válassza a legjobb minőséget!